Sziasztok! Tégláson vagyunk, egy csendes kis egyirányú utcában, a központhoz közel, és ezen a telken fog épülni egy 3 egységből álló sorház. Ezek a házak 80 és 90 négyzetméter között lesznek, igénytől függően, és az elosztása is tud még változni. Az ára pedig a 81 négyzetméteres háznak 67 millió forint. Akit érdekel, az jöjjön. Ja, meg is tudom mutatni, gyertek, megyünk. Szóval, ahogy látjátok, telekhatárra épülnek a házak, így helyezkedik el a 3 egység, és akkor itt, ahogy állunk, itt lesz végig egy kocsi beálló, vagy egy bejáró, és hátul lesznek a parkolók. Gyertek, és a legutolsó házat megmutatom, hogy belülről hogy fog kinézni. Gyertek. Szóval itt vagyunk a hátsó lakásnak a bejáratánál. Ezen a részen lesznek a parkolók, ahogy mondtam, és itt lesz még lerekesztve ennek a hátsó háznak egy kis udvara is. Szóval ez a hátsó, ez egész jó. Gyertek, mutatom belülről. Ahogy beérkeztünk, itt lesz egy ilyen kabátos rész. Ha jövünk tovább, ide lett kialakítva a konyha étkező nappali. Ugye konyhabútor nincs benne az árban. Itt lesz a konyhabútor rész, nappali rész, nagyon szép burkolatokkal, hát ugye minden új. És akkor jövünk itt lesz egy szoba, a szobák olyan 10 négyzetméter körüliek lesznek. Itt lesz a következő szoba. Természetesen ugye 3 rétegű nyilászáró, és ezek a házak viablokkból épülnek, ez egy új generációs építőanyag, 50 centis falvastagság van, szigetelés az megoldott. És itt a hátsó részen pluszba még lesz még egy szoba, ugye ezek 3 szobás ingatlanok, egy WC-vel, egy gépházzal, ugye ott lesz a hőszivattyús hűtés-fűtés lesz, és itt lesznek a beltérjek és a tartályok, a melegvíz tartályok, lesz a fürdőszoba. Ugye ez egy fürdőkádas fürdőszoba, de lehet kérni zuhanyzóssal is, vagy úgy is lehet kérni, hogy fürdőkád és zuhanyzó is. Szóval innentől kezdve egy nagyon-nagyon jól megépített, hőszivattyús hűtés-fűtéssel, beltéri klímaegységgel épülő ház lesz a másik telken.